Azonnal kifer az ízadálom, a fékre tapos. Hazamegyünk fél 9-re, írjuk be a fényére. A telógó még ránézek az alapítás évére. A lejáratnál sírod, magadon csak fél témán. Miért van lemezzel, pont a kis kikapcsolva kézre. Találjuk a szekrényit a választott jelével. Ilyenkor úgy mozog, mint a lassított felvétel. Bent van már a csoportban az óvónő és a dada. Szeretet egyetlenek, miután jön érted abba. Kicsiként újra a világnak, csika csoportos, a gyerekem. Látom tisztában, lehet, hogy ebben én a végre hallom. Az órián soha nincs parkoló, és mindig sok az aláírni való. Szólj rám, ha egyszer véletlen, visszafonnám a kínai életben. Jó lenne a végálom, a kicsi igazolás. Ha azt mondod, hogy és magas a láz, eszedbe se jusson. A fújtozóval, hogy te adhatod így a csoportba. És ma sincs senki, aki igazolást hozott volna sok sem. Még mindig üres, nincs, aki váltóruhát hozna. Hogy mi az ebédlemondás, még mindig nem értik. És a tortákat is rendszerint, még papír nélkül kérik. Így hiába vagyok főnök a teremben. Ha az infót elmegy fejedbe. Rendet húzom a gyereket, hogy jusson eszembe. Mikor engem kérdezel a folyósában is távol. Mi van írva minden fontos dolog. Volna, hogy kell, és már is látom. Kicsiként új ez a világ nekem, csika csoportos lett a gyerekem. Nem látom tisztán a holnapot, lehet, hogy ebben én a végben hallom. Az ovi előtt soha nincs parkoló, és mindig sok az aláírni való. Szólj rám, ha egyszer véletlen, összefutnánk a kinti életben. Eltelt vagy 3 év, mire megértem, hogy az ovi ajtaját először beléptem. Sokszor sírtam is, és néha nem értem. Anya, miért csak délután jön értem? Voltam rossz példa, szárva a szemekbe. Folyosón rohantak, fordítva, nevetve. Anyaik azt mondják, így is szeretnek, de néha az összevont csoporton felednek. Sokszor volt nekem is, hogy könyv hullott a szememből. Amivel játszottam, azt kitépték a kezemből. Van itt sok játék, de mit is várhatnék, ha mindenkire egyszerre jönne, ha játszhatnék. Itt nem vagyok nagy menő, ki szinte mindent megtehet, vagy anyuci kedvence, ki egy lapra feltehet bármit, mert neki semmi se számít. Kiskoromtól kezdve csak a csika csoport csábít.